Békés Csabán van egy Münich Ferenc szobor. Eltárs szobor. És valami táblát tettek a nyakába, tehát ilyen hibája volt, meg olyan, meg amolyan. Ne részletezzük, mert elég kicsi volt a tábla. És hogy vigyék el onnan a szobrot, hát akkor intézkedtek, hogy tanácsot bement a VBKBDB. Kié a Münich Ferenc szobor? Hat. Ez még így nem vetődött föl. Az az igazság, hogy mi nem is ide valósiak vagyunk. Tovább, néprunk, vagy mit tudom én. Ki az? Hát, mi nem is láttuk még. Ki van az nagy téren? Ne, akkor sem, mi arra nem járunk. Ez mind a kiesik, rendőrség. Hát, valaki itt hagyhatta. Na, ment a hűítés egy héten keresztül, akkor aztán bevallották, addig még kell hagyudni, hát rááll a szád, vagy mi van, még nem tudsz leállni. Bevallották, hogy hát a rendőrség spórót, nem ám államilag, spórót pénzből faragtatták a szobrot. Na most, az a igazság, hogy mi kelki törpét rendeltünk. Csak a fejem marhala nem sikerült, azt mondta a Kovács Idres általában, hogy ez meg szakasztott a Münich, aztán így ott maradt, mi? Mindig a Duma. Egyébként azt hallottad, hogyan nevezték el a Nádor utcát? Nádor utcában megy Münich Ferenc, meg egy ember. Mennek, azt mondja Münich. Te Árpád, vigyázz már a bőröndömre, amíg bemegyek a totózóba. Na, jön a rendőr. Ez meg kinek a cucca? Ez a Münich Ferenc cucca. És kész. És már rajta is maradt. De hogy vannak ezek a dolgok? Vagy a másik? Ott egy másik szobrunk, nagy terünkön, nagy szobor. Itt sem mondták meg, hogy miről van szó. Ment a hűítés. Képzeld el, ott a Lenin szobor, egyik nap jön a daru, Jéhali. Köpöm a témát, mi? Most, amikor már el kéne felejteni a gyereket. Na és képzeld el, jött a szöveg, hogy hát azért vitték. Illetve odébb dáb. Mert a bronzot, azt marhára eszi a rozsda. És ki van téve a minden idő, meg a minden viszontagságnak, és ami a rozsda szájából kiesik, rozsda, az meg kimarja a vörös márványt, fehér márvány, hagyjám, nem ért, vörös márvány, hát így, amúgy, értem. Mentem az a kőbányára, szűkebb hazámba, hát arra én egyszer-kétszer voltam már részek. Jó van, te nem, jó van. Csak én. Hogy verjen ki a véres csepp. Na szóval megyek arra részegen, nekem ott vannak ilyen kis elfekvő helyeim. Hát ha a vándor megpihen, tudod, hogy ott tanultam meg te, hogy mi a centrifugális erő. Arra laktam és arra kellett menni. Ja. Na az egyik ilyen fekvő helyemen, hát te, kifekszik ott? Maga Lenin. Ott a vasöntőde, vagy vasolvasztó, vagy nem tudom mi, kerítésén egy dong, így el. Ha mondom, mert már valami. Lenin, ottan. Mi van, Ilyis, bekaptál? Kérdezett, akkor már a szöveg már mindjárt más volt. Már nem a rozsda, meg maga. Beolvasszuk. Azt hiszem, beolvasszuk, mert hát nem egy jó szobor. Lenin nem egy jó szobor. Miért? Mit csinált?
nem egy jó szó volt. Képzeld, ha mondjuk egy évvel ezelőtt ezt innen a színpadról én mondom, hogy nem egy jó szó volt. Már rég én állnék a helyén. Kitömve. Rolandék elkaptak volna, nyugodjál. Nem egy jó szó volt, hát ilyen. Képzeld el, megtörtént, egy nagy szovjet kisváros. Hát ez így kell mondani, nem? A nagy októberi, a nagy januári, a nagy februári, a nagy péntek. Ja, az nem még. Tudod, mi a különbség a hegedű, meg a nagy bőgő között? Semmi, csak a nagy bőgő Szovjetunióban végzett. Na, egy ilyen nagy szovjet kisváros, egy magyar testvérvárosnak küldött egy Lenin szobrot, hát mind a falat ennyi úgy tőlük. Ajándékva. Tehát nem ingyen. És képzeld el, a kitűnő vasúti körülmények között a szobor megsérült. Ilyen gany lett a feje. Hát itt nem lehet leleplezni a szobrot, édes Istenem. Na, hívtak egy szobrászt, hogy szoborja már meg a fejét, mert hát hogy néz ki? Kitűnő szobrász volt, és a sérülés helyére, a fejére faragott egy sapkát. Ó, ez már valami. Kakpagyi, vagy érted? Na, és leleplezés. Képzeld el, szibálják le a szennyet, ott áll Lenin, és a fején van egy sapka. Az egyik, mert a másik meg a kezibe volt. Ahogy kő. Tudod? Ez egy ilyen szimbóleum, tudod? Hogy a kommunizmusban lehet két sapkád is. Ha be van törve a fejed, akkor már minden. Akkor már minden lehet. Hát szóval alakulunk azért, nézd. Sok jó van, például. Lesz címer is. Hát ha valakinek ez régebben mondja, te hiszed? Nem, aztán most meg már lesz. Egy illető azt mondta, hogy nem köl a címerbe a korona. Már a korona nem köl. Mert a király ne gyűjjön vissza, mert a király. És nem köl a korona, mert a munkás kizsákmányolásra. Nem köl, ez ne gyűjjön vissza a király. Ne szarj be, elvtárskám, ne. Nem jön vissza a király. A franc se akarja, hogy visszajöjjön. Ne jöjjön vissza, de te se.